Indul a cucc. Az állás jelenleg 2-1. Köszönjük Zsombor, plaj! A vakok és gyengélátok is kapnak egy kis supportot a videóhoz. Senki nem reklamálhat YouTube-on, egész egyszerűen. Már csak egy cigáros vicckél vár. Ja, hogy aztán a YouTube biztos banolja a videót. Igen. Nincs valakinek egy jó zsidós vicce? Az a másik. Majd nem rögzít, mikor csak az, hogy akkor úgy closed. Na, Most, hogy már látjuk is, hogy vesszük a videókat. így most már sokkal jobb érzés. Mind Control Tech, hát ez nem tudom, ez mennyire jó. Nem kell. De, dehogy nem, dehogy nem, dehogy nem, de. Nem kell. Nehogy nem. Hex maradhat. De nem értem, miért pont a Hex? Mert abból csak egy van, aztán még jó jár. Jó van egy Big Game Hunterünk High Control Tech helyett. Hát sokkal jobb, főleg druida ellen. Nyugodjál már le. Legelején az egésznek. Mi van? Kezdenek felidegesíteni a kollégák. Hex. Sose volt még ilyen jó. Hát most ez le fogja ütni. Annak én nagyon örülök, ha leüti. Mert 2 manába került nekünk. Na most lesz jó. Razorfen, ez pont jó lesz nekünk. Fú, de kezdtek felhúzni. Úgy érzem, Béla kollega lekapcsolta a troll üzemmódot. Trollolololo. Ott a vége. Ott a bánógépezet. Ezt nem értem. De biztos, hogy nem. Na, Flame Tank. Van, BL. Ja? Zsombor. Flame Tank. Valóban. Tüzes. Köszönöm szépen. Tüzes. Csak én át és számoltam, jó? Köszönöm. És akkor totemet hívla majd még. Jó, üssed nyugodtan. Hidd el, semmi problémám lesz. Szopj. Mit csinált, szopja le? Vasat. Ja, vasat szopjál. Vac. Szóval mi városunk, te felmosórodj. Annak kell egy instant halál. Nem jön biztos az a tudsz. Na. Azt megnézem. Miért? Magát megütni? Nem, a Berserkert. Hát a Berserkert akarta megütni vele. Ja, nem Jó tudom. táv volt szerintem, túl sokat magezik amúgy szerintem. Igen. Söci. Nagyjára vedd már a Na és mi magezés. legyen? Végül is, hogyha beüt annak a kettesnek, marad egy élete, de az a baj, hogy lehet, hogy feltápolja, viszont akkor tudjuk hexelni. Szóval azt mondom, hogy tegyük le azt a kettest jobb oldalt, és utána pedig a paint, hogyha esetleg nem tudja leütni. Nem mindegy ilyen sorrendben, csak az a lényeg, hogy én ezt erre az oldalra tenném, a paint pedig a bal oldalra, hogy Jó, sebezzem jó, minden észre. oké. Aztán nem mindegy. Hát nem mindegy, mert Na, és akkor abból arcba mész, leveszünk a pajzsikáját. Szóval. hagy fájjon neki. Ha feltápolja, akkor is még hexelni tudunk. Ez nem A jó. kurva igen. Na majdnem olyan, mintha valami lenne. Lehetett volna rosszabb. Na hát, amúgy igen. Igen, de ezzel most körülbelül sakmat helyzetbe került. Mert egyiket se tudja leölni. Igen. Valóban. Nem jó. Hát ez most az arcunknak. Hát is volt neki egy win-win situation, de... Hát most kirakhatod. Most bizony. Opportunity. Soha jobbkor remény. Az tökéletes. Ez az... Hát Ez kurvára gyönyörű nem. volt. Hát ez gyönyörű volt. Jó, Istenem. szerintem kérje egy totemet. Hát a healing stream. That was a mistake. Ja, vagy egy tauntos.
Hát ezt meg kéne tartani, az a helyzet. Igen. Totál. Na, nézd Lehet, már hogy most jut a Hex főszerepet, bár... Nézd már! Tényleg egyébként azon gondolkozok, hogy... Az a baj, hogy akkor is ott van Hero Power-je. Úgyhogy... Igen, a Totemnek így is vége van, ha nem híleset kapsz. Na, hidd már el, hogy egy... Kérjem egy híleset. Na. Vagy hát ne híleset egyet. Hát, close enough. De várj, így is rossz, csak ettől előtte lehet, hogy be kéne ütni már ezzel az izének. Nem? Kodónak. Miért jó az nekünk? Az előbb kellett volna még... Bár mondjuk még egy-két manáslat lejöhet. Hát, az a baj, hogy 3 támadásig már nem igen lesz, hogy jól érzem. Na mindegy. Üssük meg, hát hogyha lejön valami 2 manást. Elbír. Majdnem. Hát, majdnem. Hát Egy ha- kicsit előbb ha jól a jöhetett Totem volna. úgy életben Jól maradna- beszapatott minket most ez a Bad Bomber, az az igazság. Be. De ha Totem kibírná ezt a kört valami bődötes csoda folytán, akkor vissza lehetne menni a kezünkbe. De szerintem... Hát elég sanszos, hogy ez nem így lesz. Hát igen, így már biztos. Még mit játszasz ki egy manája? Inneverétet. Azt leginkább. Na, akkor meg is Így van, lesz hogy a lesz teljes. letakarítva Így minden. lesz a teljes. És az a baj, hogy ő neki viszont megmarad mindkét szutyka. Hát ez most, Na ez jó. ez épp pont jó. Ez nagyon jó. Sose volt még ilyen jó. Nagyon kurva jó. Na, és Hát melyiket kéne lesz? Silver Moon. Jön utána, igen, és akkor 4/1-est. Szerintem. Mennyi az élete? Verés szíve van. 3. Per 3. Plusz egy Divine Shield. Ja. Ez az? Igen. Elég sanszos. Na, hát kb. Elgába álltak amúgy. Kivel, hogy neki egy pajzsa van. És ő van a körön, de attól függetlenül. Ott a vége. Kész, ennyi. Valakabát Na, közben. erre jó ez a kártya, és pont jókor kapta amúgy. Ő panaszkodik. Hát lehet nem ezt akarta. Mondjuk 5 manáért ezt a kártyát, ezt nem tudom felfogni, hogy ez miért jó. Nem, 5 csak 4, nem? Az lényeg. Annyi. 4 bizony. Többet 9-es. Azt Addig hittem, erre is jó. azt hittem képes és ad neki 4-et akkor. Most éppen érdemes rajta elgondolkozni, hogy nem-e csináljunk belőle neki egy sokkal jobb tauntot Hexel. Például. Nem. Mi a szarnak? Jó, mondj jobbat főnök, hogy veted le. Hát 2 élete van annak a szerencsétlennek, most mi Támadás. vagyunk vele. És el a Az támadás. élete az több, az a baj. Még lehet, hogy feltúlingolja nekünk, aztán jó lesz még az a hex. Kirakhatunk egy Scarletet is, nem? Hát nyilván igen, csak mellette mit rakjunk ki még? Scarlet mellé? Totemet! Igen. Először kezdjük a totemmel, nézzük, hogy jár. Ott van healing totem. Szerencsére nem jött healer. Nagyon, nagyon szerencsés lesz. Na. És már, hogy ezzel meg vagyunk, elődercsik. Mindig arccal még le tudja szedni azt a Scarletet, most jutott eszembe, de... De szerintem az ott nagyon probléma. Hogy ott készül. Van baj. Vá? Not quiet, that was fun. Az nem, figyelj. Vagy hát nem tudom. Hát ezt leüthetné, most úgy hogy ezt nem kéne leüsse, mert van egy Bloodlustom. Na! Milyen lett volna, hívott volna még valami szart mellé? Van egy Bloodlustom. Csak az a baj, hogy akkor aztán nincsen dizé. Tovább nekünk Bubi, se Bloodlust. De visszakaphatjuk a kezünkbe. Konkrétan. Az biztos. Micsoda? Visszakaphatjuk a kezünkbe a Scarletet. Miután ugye elpusztítettük a 2/7-es tauntot, 6-os tauntot. Na, Bloodlust-a? Zsombor, hidd el, igen, Aztán visszanyeljuk a kézbe. igen. Nem tudok jobbat, ez az igazság, úgyhogy... És akkor 6/1-essel, a Scarlettel, a 2/6-os, igen. 3/2-essel, az 1/7-est, Hát sok választásunk nincs. igen, csak gondolom, bár eléggé le vagy lassúval, igen, és akkor a Brewmaster,
Scarletre. Igen. Hagya! Én a devre. Tehát jó. Köszönjük tisztelt. Köszönjük Isten. Menjünk be. Most ki játszik még valamit? Kettőt. Kettő Minions. Az lenne a legjobb. Persze, Ó, Oh. emellé kéne még egy francos Minion, és talán lenne esélyünk valami új okosságra. De azt szerintem az jobb lenne hexelni, hogyha olyan valóban. van. Igen, mert... Jó, a Swindrunner az... Jó kis legendary. Nincs más választásunk, Hex. Hát igen. Hex, és akkor egy Archmage, és akkor pont jók vagyunk. Hops. Yeah. Mondják, kidob még egyet. Még hatot. Vagy mondanék egy olyat is, hogy esetleg a Nem kell, mert ott van 1/4-es kibaszott Jogos. szarja, ez meg le tudja ütni. Teljesen igazad van. De most már 2 tauntja van. Oh my god. Oh my god. De látod, most azért jó. Ez az! Ez az! Arénában ki az a mázlista, akinek kétszer ajánl fel egy legend? De nem is akármilyet vágod? Igen, tehát... Te jó Isten! Mind control tech, segítsél meg! Behúzzuk a békánkat. Na, ellenben viszont a Ragnaroson kívül mindent le tudunk ütni. De nem ütjük Az le. a baj, hogy akkor Mind control tech-et tudnék csak győzni most. Ebben a helyzetben. A fenéket! Úgyhogy tudod, hogy mi lenne a poén? Hülye vagy? PKM Hunter! A jó Hoppá! PKM Hunter! Hogy felejthettük el? Ne. Jól Az van. egy picit fajja volt, Na, de... akkor jöhet egy totem. Utána, egy totemet sose hagyjuk már ki. De mondtam, hogy van egy pár legendária még. Még figyelj, Meg. még azért pár Hát, legendária. igen, Scarlet. Ezt meg hagyjuk meg, hogy igen. nem is Ezzel megütjük ezt. Igen, ez jó gondolat. Ezzel azt. Még egy 10-20 legendárit kidob a készből. És 31. Na, attól Na. függetlenül, hogy pont fele, hát nem pont fele, fele HP-nk van mindenki. Így. Szerintem most nem állunk rosszul. Hát Shell Swipe nem segít rajta most, és ez Starfoyok. Ez azért nem a legrosszabb, hogy tehetett. Így érdekében, főleg így. Szakadjon meg, milyen lapjai vannak. Jó. Jó. Hát már az, hogy arénában 2 legendárit is felajánlott neki a játék. Hát azért az úgy... Na, ez az Most nem. erre rakod rá, mint furit. Tudsz jobbat? Jobbat? Hát én várnék valami okosabb lapra. Igen. Plusz egy ha esetleg jön egy tauntos totem, akkor nem persze. De ezt le tudja ütni az arcával, és ennyi volt. Viszont látásra. Hát ez nem az lett. Figyelj, te tudod. Kihívhatod akár mindegyiket is, mert mondjuk a Mind Control Tech-re szerintem már nem sok Szerintem szükség sok, lesz. már nagy sok. Ennek valóban nem lesz értelme most már. Legalábbis nagyon remélem, hogy nem. Hát akkor már arra raknám rá, inkább arra a szerencsétlenre a következő körbe vágod. Igen, ebben igazad van. Join for dog. Hát Beüthetsz azzal be- is, mert nem igazán fogunk most ezzel Minionra támadni, ha jól hiszem. Óha. Ez nem egy egyszerű dolog. Squire, attend me. Ready, sir. Ha még egy ilyen... Nem, Nature. azt szatna, bocsánat. Na, ez tök jó. Ez tök jó, mert el tudjuk éppen, hogy pusztítani. Magyarázd már, hogy Hát, Hát odaadod, Ja, igen. Damage és mind fúj. teljesen igazad van. Who are you? Mit csinálsz? Mit csinálok? Hát úgyis arccal ütjük be a másik 2 damage-et. Ja, igen. Jó. micsoda? Jó, semmi. Nem szóltam. Hát hogy gondoltátok azt elpusztítani?
Arccal beütünk neki egyet, meg... Jó, aztán- oké, menjen. Hát más nincs. Jó, menjen! Jó, de most úgy kérdeztetek vissza, mint hogyha hóthülye lennék. Adjunk neki Windfurit. De most komolyan itt tartogatjuk a kezünkbe. Semmi értelme kirakni. De ez az nincs értelme, vágod. De mert van egy minionunk, bazd meg, ami áram 3-as. Igen, és azt 2/2-essel le fogja venni, aztán pedig Igen. jön a Hero Power, és ennyi volt, és maradt egy 1/1-es Super Flame Tank Totem, nem tudom mi a szar az. És egyébként hogy szabadulunk meg a 2/2-től? Hát reméljük, hogy jön valami jobb lap. Sokkal jobb. Hát most Jó, kiraktuk ennyi. volna a Windfurit, se lett volna jobb. Amúgy. Ezt megjegyzem. Most már kezd fölidegesíteni ez a meccs, mert Ez az. Add a Spell Totemnek. Add a Spell Totemnek, Zsobbor. Add a Spell Totemnek. Na, övére nem tudom rárakni. Nem akarok elszomorítani benneteket, de rohadt mindegy, hogy mit csináltok itt. na, de ott van a Totemed, szív lesz az. Totemed. Hát nem, vége van. Elmondj, hogy tauntos lett volna rá, tehát nem. Windfuritos adjál, mindent adjál neki. Nem tudod, csak a Healing Totemnek tudod adni. Nem tudom, ez Érted a logikát? ezt kicsit kapják be, mert... Mert Jó, igen. hát ez gyönyörű egy aréna. letakarítottunk mindent, tehát 2 legendarit leszettünk. Egyáltalán nem értem, hogy lehet arénába... Korán tessék. Mi volt a másik 2 nap, amivel az ember kórházat választ, csak úgy megkérdezném. Én tudom, mi volt. 2 legend. Ja, 2 visz. 2 legend kártya. Legalább fejlődtél szinte Zsomban. Mindig nézd a pozitív oldalát. Az is már majdnem olyan, mintha valami lenne. Hát... nem gondolom túl sokat kommentálni ezt a történetet. Pont most eszembe egy játékba egyébként. Na. A viszontlátásra.